Gyerekként mind nagyon szerettük a meséket. Régen az idősebbek meséltek a gyerekeknek, általában csoportba verődve, ezeket a történeteket fejből mondták el, így emlékezetből adták tovább ezeket a meséket az emberek egymásnak generációról generációra. A 18.-19. századtól hatalmas érdeklődést mutattak az értelmiségiek egy része a folklór iránt, itt számos gyűjtő akadt, akik felkerestek népszokásokat őrző közösségeket, településeket, és a szájról szájra továbbadott történeteket, énekeket, dalokat lejegyezték és írásos formában őrizték akár több változatát is. Ilyen gyűjtők hírében álltak a Grimm testvérek is, akik több mint 200 mesét jegyeztek le, amiket több változatban is kiadtak. De hogy mi szükség volt a változtatásra? A könyveiket gyerekeknek ajánlották, ugyanakkor az eredeti mesék tartalmilag sokkal inkább szóltak idősebbeknek. A történetek ugyanis elrettentő erővel bírtak és népi hiedelmekre, ismert és ismeretlen félelmekre, babonákra és népi bölcsességekre építkeztek. Emiatt a leírt cselekmények bizonyos elemein finomítani kellett, hiszen túl erőszakosak voltak. Most néhány ilyen eredeti változatot fogok nektek bemutatni, amivel jobban megérthetitek a mesék sötét titkát. Tartsatok velem! Hamupipőke. Hamupipőke történetét szinte mindannyian ismerjük. Az árván maradt lánya mostohájánál van mostoha körülmények között. Elmennek a királyfi báljába, de a lányt a mostoha és a mostoha testvérek nem engedik el, megalázó feladatokkal lefoglalják őt. A bál azért létfontosságú, mert a királyfi ott választ magának menyasszonyt, és a hirdetmény szerint minden nőnek ott kell lennie. Egy csodatevő madár segítségével Hamupipőke báli ruhát kapott és aranycipellőt. A bálban a lány szépsége megbabonázta a királyfit. A lány megijedt tőle és hazamenekült, a királyfi pedig a házig követte őt. Hamupipőke apja, a gazdag kereskedő a királyfi utasítását követve végignézték a ház udvarát, még a galambházat is szétverték. A második báli estén Hamupipőke megint megjelent, de újra elszökött a királyfi elől. A királyfi látta a lányt a házuk körtefájára felmászva eltűnni, így az apa a királyfi utasítására kivágta a fát. A harmadik báli estén a lány megint megszökött a királyfi elől, de most a fiú cselesebb volt. Szurokkal kenette be a lépcsőt, így az aranycipellő beleragadt. Az aranycipő segítségével elkezdte kutatni azt a nőt, akinek a lábbeli tökéletesen ráillik a lábára. Mivel a királyfi tudta, hogy álmai nője Hamupipőkéjék házánál rejtőzködik, ezért felpróbáltatta először a mostoha testvérek lábára a cipőt. Az egyiknek a lábujja, a másiknak a sarka nem fért bele. A mostoha anya ekkor adott egy kést, hogy a bele nem illő részét a lábuknak vágják ki, ha mindenképp a királyfi mennyasszonyai akarnak lenni. Előbb a nagyobb, majd a kisebb is elment a királyfival, de mikor a temetőhöz értek, a lányok lábai véresek lettek, és a galambok is figyelmeztették a királyfit erre. Így visszament a fiú kétszer is, és harmadjára Hamupipőkére adta a lábbelit, és tökéletesen illett a lábára. Indultak is a templomba házasodni. Az odaúton a Hamupipőke vállára szállt galambok viszont kivájták a mostoha testvérek szemeit. A lány és az ifjú herceg pedig boldogan éltek, míg meg nem haltak. Hófehérke. A történetről tudjuk, hogy a királyné varrogatás közben megszúrta az ujját, és azt kívánta, hogy gyermeke szülessen. Pontosan leírta a gyermek külsejét is, hogyan nézzen ki. A haja ében fekete, a bőre fehér legyen, az ajkai pedig vörösek legyenek. A gyermeket rövidesen világra hozta, viszont gyermekágyi lázban meghalt. A király új feleséget szerzett magának. Ez a mostoha ugyanakkor értett a varázsláshoz, és volt egy tükre, amitől meg akarta tudni, hogy ki a legszebb a vidéken. A tükör Hófehérkét tartotta annak, mire a királyné nagyon irigy lett. A lány ekkor csak 7 éves volt. A vadásznak megparancsolta, hogy vigye el Hófehérkét az erdőbe, ölje meg, a tüdejét és a máját vágja ki, és hozza el neki bizonyításul, hogy megtette. A vadász erre nem volt képes, ezért az erdőbe kergette a gyereket, hogy helyette inkább a vadállatok tépjék szét. Helyette levadászott egy szarvast, és annak a tüdejét, máját vitte a királynénak, aki megfőzette és megette. Hófehérke az erdő mélyén egy kis kunyhóba menekült, ahol 7 törpe lakott, akik miután hazaértek, befogadták maguk mellé a lányt. A tükör viszont újfent a kislányt mondta a legszebbnek, ezért a királyné árruhába bújt 3 alkalommal is, hogy végezzen a gyermekkel.
Először egy házalónak öltözve ment a kunyhóhoz, mikor a törpék nem voltak éppen otthon, és egy színes szalagot adott a lánynak. A mostoha olyan erősen megkötötte vele a lány derekát, hogy nem kapott levegőt és azonnal elájult. A királyné halottnak hitte és távozott. A törpék, mikor hazaértek, a szalagot meglazították, és Hófehérke magához tért. Másodszorra mérgezett fésűt adott a gyermeknek, de a törpék megszabadították attól is. Végül egy mérgezett almával ment a gyermekhez, aminek a fehér része volt egyedül nem mérgezett, míg a pirosabbik fele nagyon is. A piros felét a lánynak adta, míg a másik felét ő ette meg. A lány összeesett a méregtől, a törpék se tudtak rajta segíteni, azt hitték, hogy meghalt, és ezért egy üvegkoporsóba helyezték. Arra járt idővel egy herceg, aki mindenképp magával akarta vinni a halottnak hitt Hófehérkét. A koporsót mikor megemelték, a lány torkából kipottyant az almadarab, Hófehérke felébredt. Azon nyomban mentek is összeházasodni. A tükör megint csak azt mondta, hogy Hófehérke a legszebb. A gonosz királyné hivatalos volt az esküvőre, ahol megtudta, hogy a menyasszony Hófehérke, a mostoha lánya. Büntetésül a királynénak felhevített vascipellőt kellett viselnie, és addig kellett táncolnia benne, míg bele nem halt. Ha ez még nem lenne elég hátborzongató történet, a legelső szövegváltozatban a királyné Hófehérke vér szerinti anyja volt, aki megirigyelte a saját gyermeke szépségét. Béka király és Vas Henrik. Egy napon a királylány az aranygolyócskájával játszott, mikor az erdőben levő forrásba belejtette azt. Egy csúf béka jelent meg előtte, aki felajánlotta, hogy visszaadja neki a golyót, ha pajtásává fogadja, egy asztalnál ehet és ihat vele, és az ágyába fekteti őt. A lány megígérte, de amint a béka felhozta az aranygolyót, a királylány az ígéret betartása helyett hazaszaladt. Este a béka megjelent a palotában, a király pedig ráparancsolt a lányára, hogy az ígéretet illik betartani. A lány tűrte a dolgot, de amikor a békát a hálószobájába kellett vinni, mérgében megfogta az állatot és jó nagy erővel a falhoz vágta. Ekkor a béka egy szép királyfivá változott. A fiú közölte, hogy megtörte az átkát, egymásba szerettek és összeházasodtak. A királyfi hintóját egy Henrik nevű szolga vezette, aki a királyfi békává válása után egy vaspántot készített a mellkasára, hogy nehogy megszakadjon a szíve a bánattól. Amikor viszont meglátta a királyfit a királynéval, a hintóval való utazás során lepattant a pánt Vas Henrikről. Rapunzel. Ennek a mesének nagyon régi változatai vannak. A Rapunzel nevű lány történetét meséli el, de a nevet fordították Raponc, Ligetszépe, illetve Galambegynek is. Az eredeti történet szerint egy pár nagy nehezen babát várt. Az asszony megkívánta a Galambegy salátát, és arra kérte férjét, hogy a szomszédos földről lopjon, ami egy boszorkányé volt. Az első éjjel a férj sikeresen lop, de az asszony többet akart. A második éjjel rajta kapta a boszorkány, és addig fenyegette büntetéssel a férfit, hogy az odaígérte a születendő gyermekét. A boszorkány a születése után eljött a kislányért, elvitte és Galambegynek nevezte el. 12 éves korára egy toronyba zárta a lányt, amin nem volt ajtó, csak ablak. A boszorkány úgy látogatta meg a lányt, hogy Galambegynek a hosszú aranyhaját le kellett eresztenie az ablakból, amin aztán fel tudott hozzá mászni. Egy királyfi is arra tévedt, aki meghallotta a lány énekét. Ott bujkálva kifigyelte, hogy a boszorkány hogyan jár fel a toronyba, majd ő is megpróbálta, miután a vénasszony elment. Az első találkozáskor a lány nagyon megijedt tőle, de hamar egymásba szerettek. Egyre gyakrabban találkozgattak titokban. A boszorkánynak feltűnt és meg is jegyezte Galambegynek, hogy egyre szűkebb rajta a ruha. Vagyis Galambegy terhes lett. Mikor a királyfival megbeszélte a lány, hogy hamarosan megszöknek innen, a boszorkány ezt megtudta, levágta a lány haját és elzavarta a toronyból. A királyfit legközelebb a boszorkány fogadta, aki kilökte őt az ablakon, a fiú a tüskés bozótba zuhant, amíg kiszúrta a szemét. A fiú végül vakon ment a nagyvilágba, és hosszú keresgélés után megtalálta Galambegyet. A lány könnyeitől a szemei begyógyultak, és összeházasodtak. Piroska és a farkas. Ennek a mesének számos őstörténete van. Egy pap jegyezte le 1010 és 1016 között, hogy volt egy kislány, akinek a farkaskölykök megkímélték az erdőben az életét.
Ezt a történetet falubeliektől hallhatta, hiszen bibliai közmondásos leírások mellett népi történetekkel igyekezte diákjait tanítani. A mese ős története viszont egy olasz meséből származik, amiben egy kislányt letérít útjáról egy farkas. A farkas elmegy a gyermek nagymamájához, megfőzi őt és beöltözik a nagymamának, majd a lánnyal megeteti a nagymamából főzött ebédet. A vacsora után a farkas az ágyhoz akarta csalni a lányt, aki rájött a turpisságra és kimenekült a házból. A farkas üldözés közben a folyóba fulladt, a lány megmenekült. A Grimm testvérek egy Charles Perrault nevű francia mesegyűjtő változatát vették át. Ebben egy piros köpenyes lány, akit Piros búbocskának, illetve Piroskának hívtak, beteg nagymamát ment meglátogatni. A farkas letérítette az útról, majd a farkas elment a nagymamához, akit végül felfalt. Beöltözött a nagymamának, majd mikor Piroska megérkezett, őt is felfalta. Történet eredetileg itt ért véget. A vadász szerepét csak később építették bele a történetbe, mely szerint a vadász felvágta a nagyhasú, hétalvó farkas hasát, és kiszabadította belőle a lányt és a nagymamát. A gyomrát telepakolták kaviccsal, és összevarták. A farkas felébredt és inni akart a kútból, de beleesett és belefulladt. A meséhez a Grimm testvérek később készítettek egy sajátos utóiratot, amiben érkezik Piroskáékhoz még egy farkas, de arra már előre fel voltak készülve, és ugyanazt a sorsot szánták neki, mint az előzőnek. A mese valójában egy gyerekeket riogató tanmese volt, egy fabula, ezért volt eredetileg szomorú befejezése. A tanulsága az volt, hogy ha a gyermek egyedül indul valahova, ne térjen le soha az útról. Csipke Rózsika. A történetet szinte ismerjük. A királylánya megszületett és 8 tündér helyett csak 7-et hívtak meg. A 8. megátkozta a kislányt, hogy 16 éves korára megszúrja az ujját egy rokka orsójával, és ebbe bele fog halni. A 7. tündér, aki még nem adott ajándékot a lánynak, az átkot enyhítette azzal, hogy csak 100 évre fog elaludni a szúrástól. A szúráskor a lány elaludt, a tündér pedig elaltatta a teljes királyi udvart. Érkezett egy királyfi 100 év után, és Csipke Rózsikába beleszeretett. Feleségül vette, de nem merte a saját birodalmába vinni, ugyanis a királyfi anyja egy emberevő volt. 2 gyermekük született, akiket hajnalnak és napnak kereszteltek el. A királyfi apja miután meghalt, a királyfi a birodalmába vitte Csipke Rózsikát és a gyermekeit. A királyfi ezután háborúba indult, az özvegy királyné pedig nem tűrte a menyét és az unokáit. Egy erdei házba küldte őket, és a szakácsot arra utasította, hogy főzze meg őket. Valójában a szakács 3 bárányt vágott le és főzött meg. A királyné ekkor egy hordóba férgeket, kígyókat és mindenféle veszélyes állatokat rakatott, hogy majd abba bedobja őket. A királyfi mikor hazaért és ezt megtudta, a királyné inkább magát vetette bele. A Csipke Rózsika történetének ősváltozata szerint azonban a cselekmény sokkal durvább volt még így is. A történet szerint egy gazdag földesúrnak megjósolták, hogy a születendő lánya, Tália, egy lenszáltól leli majd halálát. Az apa el is rendelte, hogy a környékben minden lent égessenek azonnal el. A lány nagyobb korára meglátott egy fonóasszonyt, és ahogy a közelébe lépett, az ujja hozzáért a lenszálhoz. A lány összeesett. Az apja fájdalmában elhagyta a kastélyát is, a gyermeket ott hagyta. Eltelt egy kis idő, és egy király járt arra, aki meglátta a fekvő lányt. Tália annyira megtetszett neki még így is, hogy fogta és megerőszakolta. 9 hónappal később az alvó Táliának megszülettek a királytól a gyermekei, a nap és a hold. A tündérek segítették az újszülötteket abban, hogy az anyjuktól kapják táplálótejüket. Az egyik gyermek viszont tévedésből az ujját kezdte szopni Táliának, amin a lenszál volt. Tália ezért ébredt fel, és mikor a király visszatért, úgy döntött, hogy magával viszi őket a királyságba, csak hogy a király nős ember volt. A királyné meg akarta főzetni a gyerekeket, Táliát pedig mágián elégetni. A szakács erre nem volt képes, a király végül pedig a királynét rakatta a mágiára. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Ha szeretnétek folytatást, ezt mindenképpen jelezzétek hozzászólásban. Ha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!